Ugye ma mindenféle pletyka keringett arról, hogy Andy Vajna esetleg megvenni a klubot, mi erről a véleményetek? Hát, de ez nehéz kérdés, nem tudom. Meg kell, megnézzük, mi lesz belőle. Ettől csak jobb lehet, ami most van. És az kell változás a debreceni klubnál? Kell, kell. Valaki, aki szívén viseli a csapatnak a sorsát, és komolyan foglalkozik vele. Régóta várunk már arra, hogy változzon valami, érkezzen egy tehetős befektető. Hogyha ez most Andy Vajna lenne, akkor örülnék neki szerintem. Legyen ő. Ez a csapatnak legyen jó, fejlődés legyen. Több nézőt hoz, tele lesz a szép új stadionunk. Ez nekünk csak jó lenne, ha egy olyan komoly befektető jönne Debrecenbe, aki pénzt is pumpál a csapatba és fejlődik a csapat. Ugye van új stadion, van csapat is, de nagyon kevés szurkoló volt kint. Ezt hogy láttátok? Mi volt ennek az oka? Hát ezt nehéz megmondani szerintem. Talán a csapat teljesítménye is nagy részt befolyásolta ezt az egészet. Hát, sőt, inkább szerintem ez. Mert azért egy normális, egy Ferencváros Újpest meccsen azért kint voltak bő 5-6-7 ezeren is. Oké, köszönöm.